Adhatok egy 100-as bevásárlókocsira? Köszi, nem. Nem visznek? Nem visznek. Minden jót. Jó napot kívánok. Adhatok egy 100-as kocsira? Csinálj. Adhatok egy 100-as kocsira? Bevásárlókocsi? Nekünk van 100-as? Nincs. Adhatok egyet? Nagyon szívesen. Annyi van, mert elhúzzá mindig a táskámat. Nem szeretem olyan az aprót, mert csörög. Kezdj csókolom elnézést. Jó napot! Adhatok egy 100-ast kocsira? Bevásárlókocsira? Nem visznek? Mit csináljak? Nem visznek bevásárlókocsit? Adhatok egy 100-ast? Nem viszünk most bevásárlókocsit, mert csak egy apróságot veszünk és elég a kosár. Jó, szép napot kívánok. Minden jót! Kedi csókolom. Viszlát. Kedi csókolom. Szabad adnom egy 100-as bevásárlókocsira? Tetszik vinni? Itt hagyták tegnap is egy csomóan a kocsiban a pénzt, és én meg összeszedem, aztán odaadom annak, akinek kell. De hát nem, te sziász. Nem, dehogy is. Hát miért? Hát nem az enyém volt, más hagyta benne a kocsiban. Hát és az enyém sem volt. Hát akkor majd benne hagyja, aztán majd megint összeszedem. Önnek adhatok egy 100-as kocsira? Itt vagyunk. Akkor jó. Tessenek venni belőle valamit. Gyereknek. Jó napot kívánok. Adhatok egy 100-as bevásárlókocsira? Szép jó napot kívánok. Adhatok egy 100-as bevásárlókocsira? Miért? Tegnap itt hagyták egy csomóan, aztán nem akarom én megtartani, inkább odaadom azoknak, akinek szüksége van rá. Mi? Hogy megy? Itt hagyják a kocsiban, aztán összeszedegetem. Na de akkor nem használja föl. Hát fölhasználom, segítek vele másnak. Szép napot kívánok! Jó napot! El kéne menni, még nem jönnek a biztonságiak. Most szóltak rádión. Hogy? El kéne menni. Mert? Hát csak, jönnek mindjárt a biztonságiak, akkor utána mindjárt. Akkor a biztonságiak kísérik magát. De mi a probléma? Nem szabad is lenni így. Rendőrök is itt vannak. Legyen szíves, megkérem. De hát mit csináltam? Nem szabad is lenni. Kinek? Magának. Nekem miért? Igen, nem szabad itt kéregetni, gódulni. Én nem kéregetek. Most is annak az úrembernek pénzt adtam a kocsira. Nem kéregettem. Nem tetek róla. Megkínáltlak egy cigivel? Nem kérek közi. Nem dohányzol? Dohányzok, de nem kérek közi. Most voltak ám a biztonságiak, itt vannak a rendőrök is, itt van a rádió is. Nekem lesz ebből bajom. Meg a biztonságiaknak. Tehát engem megkértek, én csak a feladatomat végzem. Engem megkértek, hogy szóljak, hogy legyen szíves, nem távol. Aha, jó. Jó? Jó van.